Sziasztok, kedves nézőim! Régebben a nehéz fizikai munkához háziállatokat, vagy karokkal és csörlőkkel ellátott egyszerű mechanizmusokat használtak az emberek. Napjainkban az emberiség lenyűgöző gépekkel és mechanizmusokkal rendelkezik, amelyek képesek még a legveszélyesebb és legnehezebb munkák elvégzésére is. Feltételezem, hogy a kotrógépeket, rakodókat, mobil és állódarukat mindenki ismeri. Az igazán nagyméretű szörnygépek legtöbbször kis mennyiségben készülnek csak, és a feladatukból adódóan olyan helyen dolgoznak, amelyek az esetek többségében rejtve vannak a nagy közönség elől. Mai videónkból megismerhetitek a legelképesztőbb óriás gépeket, amelyek jelentősen leredukálták az emberek által elvégzendő munkát. Az Excavator 288-as a világ legnagyobb önjáró gépe. A 12 darab 3,8 méter széles lánctalpának segítségével 600 méter per óra sebességgel képes haladni az úton. A készüléket árkokásására és sziklák vágására használják. A gép hatalmas, 10.000 köbméteres termelőképességgel rendelkezik óránként. A 288-as hossza 240 méter, magassága pedig 96 méter. A Begőr 293 építése előtt a világ legnagyobb önjáró gépe volt a maga 13.500 tonnás tömegével. A kotrógép olyan hatalmas, hogy a kezeléshez 4 fő szükséges. Az SLJ 900x32-es hídépítőgép egy igazán lenyűgöző mérnöki csoda, amelyet masszív hídgerendák és hídszakaszok megemelésére és beépítésére terveztek. A speciális gépet a Hanjiang Heavy Industries tervezőiroda fejlesztette ki, és a Wow Joint Machinery Company építette meg. A hídépítőgépet bevonták a Pekingből Mongóliába vezető 1700 km-es szakaszon épülő vasúti projektbe. Ezen a nyomvonalon a hidaknak viszonylag hosszú fesztávúnak kell lenniük. A kivitelező az építkezésre nagyon szoros időkeretet kapott. Nem túlzás azt állítani, hogy a kínaiak kifejezetten erre a projektre építették meg ezt a gépet. Az SLJ 900x32-es a kínai technológia hatalmas csodája. A gép több mint 90 méter hosszú, 9 méter magas és 7,4 méter széles. Lényegében az egész szerkezet csupán egy nagy portáldarú, két traktorral a végén. A csúszógerendák tartják a betonfesztávokat alattuk, mozgás közben pedig megtámasztják egymást. Az óriás gép tömege 580 tonna. A nagy csodagép akár 900 tonna tömegű betonszerkezetekkel is elbánik. A gépnek 4 darab különálló 16 kerékből álló szegmense van, amelyek 90 fokban elfordíthatók. Saját erejét használva 8 km per óra sebességgel mozog terhelés nélkül, teherrel pedig 5 km per órával. Az adatok ismeretében furcsán hangzik, de ez tényleg egy elég jól manőverezhető munkagép. Az utóbbi években a hídépítőgépek egyre népszerűbbek lettek, de ezek a gépek kezdetben konkrét objektumok építésére készültek. Ez azt jelenti, hogy egy általános hídépítőgép szerkezete egy adott híd fesztávjai, szélessége, hajlítási sugara és egyéb szempontjai alapján készült. Néha több ilyen gépre is szükség volt egy adott építkezésen. Később a mérnökök lehetővé tették, hogy az egyik hídréteg konstrukció átalakuljon a másikká, mintha a Transformerek című film elevenedne meg a szemünk előtt. Az SLJ 900x32-est Kínában fejlesztették ki még 2011 elején, és azóta sikeresen alkalmazzák különböző építési projektekben világszerte. A gép már sok éven át sok helyen bizonyította kiváló hatékonyságát. Íme a világ legnagyobb gumikerekes szállító járműve, a 900 tonna teherbírású HZY-900-as. Az óriási 280 tonnás járművet egy kínai cég gyártja, kifejezetten hídelemek és hídépítőgépek szállítására optimalizálva. Egy ekkora gép nem képes minden úton közlekedni. A jármű szélessége közel 7 méter, hossza pedig 38,6 méter. A méretek a két fülke nélküli dimenziókat mutatják. A fülkék az óriási vontató előtt és mögött kaptak helyet. A gép magassága, mint minden vontatói, meglehetősen kicsi, mindössze 3,4 méter. Ezt az óriási százlábúnak tűnő gépet két 563 lóerős dízelmotor hajtja, amelyek a gép hátulján helyezkednek el. A motorok elektromos áramot termelnek, amit aztán továbbítanak a 32 pár kerékre, amelyek 16 darab tengelyen helyezkednek el a jármű két oldalán, vagyis összesen 64 darab kereke van a HZY-900-asnak.
Az egyes gumikerékpárok egymástól függetlenül képesek elfordulni, ami miatt egészen jól kezelhető a teherautó, bár nem elhanyagolható tény, hogy a jármű külső fordulási sugara 38,4 méter. A speciális szállítójárművet 20-24 és 32 méter hosszú, akár 900 tonna tömegű gerendák és hittartók szállítására hozták létre. Rakomány nélkül egy ilyen gép akár 12 km per óra sebességet is elérhet, terhelés alatt viszont legfeljebb 5 km per óra a maximális sebessége. Talán egyértelmű, hogy ez a teherautó a sima felületű utakat szereti, melyek dőlésszöge nem több mint 5 fok. A gyártó dokumentumai azt is előírják, hogy a jármű száraz, aszfalt vagy beton, vagy sűrűn tömörített talajú kemény felületű utakon haladhat csak, olaj vagy egyéb folyadéknyomokon nem mehet át, amelyek a kerekek megcsúszását okozhatják. Ez a speciális jármű semmiképpen nem nevezhető tehát terepjárónak, de mégis elég jól megbirkózik a feladataival mindenhol. A Guinness rekordok könyvébe is bekerült az SK3500D jelzésű daru, mint a leghatékonyabb eszköz a bontásra váró sok emeletes épületek lerombolására. A daru karjának végén hatalmas marók találhatók, amelyek akár 65 méteres magasságban is képesek megbontani az épület tartó szerkezetét. A bontó daru 200 tonnát képes megemelni, míg saját tömege 327,7 tonna. A három részből álló szerkezetet ellátták egy a vágáshoz és zúzáshoz szükséges fejek rögzítésére szolgáló különleges bilincsel a kar végén. A bontások közben felszabaduló por terjedésének minimalizálása érdekében a karra egy vízpermetett szórófejet is beépítettek. A fúvókák alatt egy videokamera is helyet kapott, amely segítségével a kezelő közelről is figyelemmel kísérheti a bontási folyamatokat. A modern daruk már az építkezések és az infrastruktúrális projektek szerves részévé váltak. A daruk biztosítják a nehéz terhek hatékony mozgatását. Számos lenyűgöző mobil daru létezik szerte a világon, de a Liebherr LR13000 a mérnöki találékonyság és az egyedi műszaki megoldások valódi megtestesítőjének számít. A daru teherbírása 3000 tonna, maximális emelési magassága 236 méter. Az óriás fő alkalmazási területe az erőművek építése, ahol állandóan extrém súlyokat kell mozgatni. Olajfinomítók esetén például 1500 tonnás, 100 méter hosszú ipari oszlopok felszerelését kell végrehajtani. Ennek a típusnak minden egyes daruját hozzávetőleg 27 millió dollárra, azaz 9,5 milliárd forintra becsülik, és a meglévő 5 példányból jelenleg egy sem áll tétlenül. Egy ekkora méretű lánctalpas darut saját erőből nem lehet a munkaterületre szállítani, mert az eszköz haladási sebessége mindössze 1,5 km/h. A gépet szétszedik, mint egy óriási építőkészletet, melynek minden része 70 tonnát nyom, majd tengeri úton szállítják oda, ahol éppen szükség van rá, és végül a helyszínen szerelik össze. A szétszerelhetősége és a könnyű összeszerelhetősége nagy eredmény a fejlesztők számára. Az összeszerelés kidolgozóját külön elismerés illeti, a folyamat egyszerűsége és gyorsasága miatt. Ezen kívül az LR13000, amely a kategóriában egyedülálló lánctalpas darunak számít, speciális kiegészítő terhelés nélkül is üzemelhet. Ezt a tulajdonságát a Liebherr mérnökei által kifejezetten erre a típusra kifejlesztett, nagy terhelésnek ellenálló forgógyűrűnek köszönheti a szerkezet. A következő hősünk is egy daru, viszont ez egy repülődaru. Ismerkedjetek meg a Sikorsky S-64-es helikopterdaruval, az egek igazi hősével. Ez egy 27 méter hosszú óriás helikopter, amely hatalmas terheket képes a levegőbe emelni. A szitakötőszerű helikopter lenyűgöző műszaki jellemzőkkel rendelkezik. 10 tonnás maximális teherbírása, mindössze 9 tonnás önsúlya, nagy manőverező képessége és 6,75 m/s emelkedési sebessége kategóriájának igazi bajnokává teszi a forgószárnyast. A kettő darab egyenként 4500 lóerő teljesítményű Pratt & Whitney gázturbinás hajtóművel felszerelt S-64-es Skycrane helikopter első repülését 1962-ben hajtották végre. A helikoptert eredetileg az amerikai hadseregnek tervezték. A repülődarú konstrukciót különleges orrfutóval látták el, a két oldalán pedig magas főfutószárakkal rendelkezik. Egy utánfutós traktor gond nélkül befér a törzs alá.
A lengés csillapítóval ellátott rugós tagok speciális kialakítása lehetővé teszi, hogy a helikopter 20 cm-rel gyakorlatilag leülhessen, aminek köszönhetően a rakomány gyorsan feltehetővé válik. Ez a megoldás biztosítja a különböző típusú platformok felszerelését a helikopterre, vagy inkább a ráakasztását a helikopter törzsére. Ilyen platformok lehetnek például rakománykonténerek, utaskabinok, túlméretes rakományok, egyszerű konténerek és még sok más berendezés. Az erős hidraulikus csörlőnek köszönhetően a rakományt lebegés közben leszállás nélkül is fel tudja venni a helikopter. A két standard pilótaülésen kívül egy harmadik, hátrafelé néző ülés is van a kabinban. Ebből az ülésből a kezelő a ki- és berakodást kiválóan tudja vezérelni és figyelni. Mindezek a tulajdonságok és a nagy megbízhatóság tették lehetővé a repülődarú polgári felhasználását a 90-es évek elején. Azóta ezeket a sokoldalú járműveket mindenféle nehéz rakomány szállítására használták már számos országban. Fűrészelt fa helikopteres szállítására nehezen megközelíthető hegyvidéki területekről és az erdőtüzek elleni küzdelem során. Tűzoltó változatban a helikopter egy 10.000 literes víztartállyal van ellátva. A gép olyan jól teljesített a tüzek oltásában, hogy az USA mellett Görögországban, Olaszországban, sőt Ausztriában is használták a lángok megfékezésére. A Bridge F-60 a szállítószallaghíd egy igazi óriás gép. A gigamasina kőzetek, ásványok és bányászati termékek kitermelésére és szállítására szolgál, a feltárás helyszínéről szállító járművekre. Hossza 502 méter, tömege 365 ezer tonna, ami több, mint az Empire State Building felhőkarcoló és az Eiffel torony tömege. Az óriás maximális sebessége 13 méter per perc, a működési sebessége ennél valamivel alacsonyabb, 9 méter per perc. A legnagyobb szállítószallaghidat 1991-ben építették. A Klettwitz Norbányában 13 hónapig működött, majd leállították. Az F-60-as még ma is ott áll. A Komatsu D575A Bulldozer egy hatalmas építőipari berendezés, amelyet a japán Komatsu cég tervezett és gyártott. A dózer lenyűgöző tulajdonságaival és képességeivel vonza magára a figyelmet. A típust 1989 óta gyártják, és azóta minden versenytársát felülmúlja, mind a teljesítményében a maga 1150 lóerőjével, mind pedig a teljes tömegét tekintve, ami pedig 152 tonna. A Komatsu D575A emelőképessége lehetővé teszi 90-160 tonnás tala- és agyagtömegek mozgatását, így a nagy építkezéseken nélkülözhetetlen eszköznek számít. Hatalmas nyomtávja jó tapadást biztosít, és sokféle helyzetben könnyíti meg a manőverezést. A gép hossza eléri a 11,7 métert, de ami a legfeltűnőbb, az a gigantikus 96 köbméteres lerakótérfogat. Erre az adatra a japán mérnökök nagyon büszkék. Tolólapja 7,4 méter széles és 3,6 méter magas, amely egy menetben 805 mm mélységig képes a földbe túrni. Az óriás leggyakrabban a bányákban használják, de útépítéseken is gyakori vendég. A Komatsu D575A Bulldozer sokféle feladatra képes. A speciális kiegészítők képessé teszik a típus talajlazításra, árkokásására, felületek kiegyenlítésére, vagy akár terjedelmes anyagok, részegységek megemelésére és mozgatására is. Ezekkel a lenyűgöző jellemzőkkel és képességekkel a Komatsu D575A továbbra is az egyik vezető szereplő a nehéz építőipari gépek világában, amely képes végrehajtani még a legnagyobb kihívást jelentő és legnagyobb volumenű munkákat is. Ez pedig a híres Merion Crawler Transporter. Ez egy gigantikus lánctalpakon mozgó platform, amelyet rakéták és űrrepülőgépek szállítására terveztek a NASA Florida űrközpontjában található kilövőállásokra. A Crawler Transporter nevű járművet az amerikai Transporter Merion cég tervezte és építette. Az első példány 1964. novemberére készült el. A Merion vállalat összesen 2 darab lánctalpas szállítógépet gyártott, amelyek egyenként 14 millió dollárba kerültek a 60-as években.
Sokan látták már, hogy mire képes ez a gép, de a róla készült felvételeket egyszerűen nem lehet megunni. A 8 nyomtávú Merion szállító platformok hossza 40 méter, szélességük 34,5 méter, magasságuk pedig 12 méter. Eredetileg azért hozták létre ezeket a gépeket, hogy a Saturn 5 hordozó rakétát az űrközpont kilövő állására szállítsák vele. A jármű ösztömege a hordozó platformmal és a rászerelt rakétával együtt elérte a 8165 tonnát. Később a transportereket arra használták, hogy az űrsiklókat juttassák el az indítóhelyükre. A jármű egy hatalmas mobil kilövő platformon vitte az űrsiklót és annak nehéz hordozó rakétáit, amikkel az űrhajó később elindult a világűrbe. A kilövő platform tömege 4190 tonna volt. Az űrsikló tömege egy üres központi tartállyal és a két felszerelt, szilárd hajtóanyagú gyorsító rakétával elérte az 1300 tonnát. Összességében a lánctalpas óriás 5500 tonnát vett a hátára, plusz maga a jármű tömege 2500 tonna volt. A gép teljesen önjáró, meghajtásáról egy dízel-elektromos hajtásrendszer gondoskodik. Kettő darab hajókon használt dízelgenerátora termeli az áramot a 16 darab villanymotorjához, amelyek aztán meghajtják ennek a picinnek a lánctalpait. Az indító helyre érve a crawler transporter több méterrel megemeli a platformot a hordozó rakétákkal együtt. Miután az alátámasztásokat elhelyezték, a szállítójármű elhagyhatja a helyszínt és biztonságos helyre vonul. A kilövés után a szállítójármű visszatér az emelvényhez és elviszi azt a javítási területre, majd később a függőleges szerelőépületbe gurul. Ebbe az épületbe a világ legnagyobb kapuján áthajt be, melynek szélessége 130 méter. Itt aztán újabb kozmikus teher nehezedik a vállára, és a masina ismét dolgozik. Videónk itt véget ért. Lájkold, ha érdekes volt, és ne felejts el kommentelni sem. Hamarosan ismét találkozunk. Addig is, sziasztok!